Hölgyeim és uraim, kedves közönségünk, most pedig következzen az a formáció, akiket biztos vagyok benne, hogy egész Debrecen ismer, hiszen 1981 óta rendszeres résztvevői a Virágkarneválnak. Ők pedig nem más, mint a Debreceni Mazsorett Együttes és az őket kísérő Debreceni Zenede ifjúsági fúvózenekara. A nívódíjas Debreceni Mazsorett Együttes az ország legnépesebb együttese, jelenleg 15 csoportban dolgoznak, 3 éves kortól a felnőtt korosztályig a lányok. Először képviselték hazánkat műfajban, Amerikában és Japánban is, valamint Európa számos országában szerepeltek már. Látványos koreográfiáikban mazsorettbottal, kis és nagy zászlóval, pomponnal és szalakkal dolgoznak, melyekért a szakmai megmérettetéseken rendszeresen a legkimagaslóbb eredményeket érik el. Az együttes alapítója dr. Tóth Rozsály Judit, az együttes művészeti vezetői Jónásné Bacsó Mónika és Kisné Szabó Beatrix. Őket kíséri a Debreceni Zenede ifjúsági fúvózenekara, amely a Kodály Zoltán Zeneművészeti Szakgimnázium és Zeneiskola ifjúsági együttese. A zenekar karmestere Sárvári József. Hölgyeim és uraim, fogadják nagy szeretettel a Debreceni Mazsorett Együttes és a Debreceni Zenede ifjúsági fúvózenekarának produkcióját. Jó szórakozást!